Üdv prepperek és lámpafanok! Ebben a mai videóban ismét egy fejlámpát hoztam nektek, mégpedig a Sofirmtól a HS21-es típust. Előjáróban ez a fejlámpa brutálisan lenyűgöző, ugyanis minőségben és árban kiemelkedik az összes konkurense között, úgyhogy gyertek megnézzük, mi van a dobozban, mit tartalmaz és mitől különleges ez a lámpa, az mellett, hogy nagyon jó árba van. Na ez a videó erről fog szólni, gyertek, tartsatok velem! A fejlámpánk egy ilyen szürke dobozba érkezik. Nekem kifejezetten tetszik ez a szürke design, ezzel a narancssárgával. Ugye itt fel van tüntetve, hogy a maximum fényerő az 2300 lumen. Azért egy fejlámpától az már egy szép teljesítmény. 230 méter, szintén szép teljesítmény. USB-C, illetve IP65 védelemmel ellátott. A hátulján itt vannak a fő paraméterek, hogy milyen fényerővel, milyen távolságra képes elvilágítani. Ugye van nekünk egy spotlight fényünk, egy footlight, tehát egy ilyen derítőfény, tud egyszerre mind a kettő is világítani, illetve van egy vörös fényünk. Nagyjából ezt látjuk itt a dobozon, illetve az, hogy SFT40-es LED van az eszközünkben, ugye ez a fő ledünk, és hát 6000-6500 Kelvin, tehát egy ilyen középtartományú fény kibocsátására képes maga a fejlámpa, de bontsuk is ki, nézzük meg, hogy mit kapunk. Kapunk egy használati utasítást, amiben a gombfunkciók fel vannak tüntetve, illetve a különböző rendelkezések, garancia, stb. Ugye itt vannak a funkcionalitások. Kapunk egy jó minőségű USB-C, USB-A töltőkábelt. Aztán kapunk egy ilyen fejközép heveder, tehát ugye az, ami a homlokon fölmegy, így megakadályozza, hogy lecsúszson nagyobb igénybevételnél a fejünkről a fejpánt. Ez nem perforált, viszont úgy látom, hogy viszonylag, hogyha ki van feszülve, akkor így jól szellőzhet. Belül egy ilyen nagyon finom anyaggal van egyébként bélelve, szerintem biztos, hogy kényelmes lesz. És hát a felfogatás az pedig 2 darab ilyen kis karmantyú, szerintem valami ABS műanyagból. És hát itt van maga a lámpa. Ugye itt fel van tüntetve, hogy majd vegyük ki a érintkezés gátlót, ami egyébként már ki lett véve. Kapunk a csomagban még 2 darab tömítőgyűrűt. És hát nézzük meg, hogy hogyan illeszkedik ide a fejlámpánk. Hát valahogy így. És van neki egy ilyen billenés szabályzó racsnia, de igazából egész komoly pozícióba teljesen lefelé is be tudjuk állítani, de majd meglátjuk, hogy van erre szükség, hiszen a derítőfénynek pont az a célja, hogy egyenest állva is jó szélesen derít és a láb elé világít. Na hát nézzük meg a lámpatestet. Ez egyébként szintén a jól ismert alumínium ötvözetből készül, amit a repülés technológiában is használnak. Így néz ki maga a reflektorunk, ami egyébként egy tier lencsés reflektor. Ugye ott van belül az SFT 40-es luminous ledünk. Körben pedig derítő fényünket egy nagyon jó szín visszaadású CP2929-es LED típus szolgáltatja, a vörös fényünket pedig egy HFL1R, tehát Red típusú LED az, ami szolgáltatja. És amint látjuk, ezek is szintén tier lencsések, de van még egy ilyen polikarbonát diffúzor
vagyis hát egy ilyen kis rücskös bevonat a műanyagon, így jobban szórja, jobban deríti a fényt. Na de, nézzük meg, hogy mi található még az eszközön. Van ugye egy bekapcsoló gomb, ami egyben töltöttség visszajelzés funkcióval is ellátták. Aztán van egy módváltó kapcsoló, ami tulajdonképpen mint egy kamera optika úgy helyezkedik el magán a fejlámpánkon, és ezzel tudjuk váltani a fénytípusokat. Nézzük is meg. Ugye jelenleg most a piros fényünk van bekapcsolva, és ezzel a gombbal tudjuk állítani a piros fénynek a fokozatait hosszú gombnyomással. Ugye van egy gyengébb, 4 fokozatú a piros fényünk, és hát nyilván, mikor visszakapcsolunk, akkor mindig azon a fokozaton fog működni, amit a legutolsó módban hagytunk. A következő az a mód, amikor az összes ledünk világít, tehát a szélén a 6 darab, illetve középen és a tierlencsébe a távolsági fény is világít. Ennek is szintén van 5 fokozata, ugye így tudjuk elérni a maximus 2600 lumen fényerőt. Aztán van egy olyan funkció, amikor csak a derítőfényünk működik, ugye az 5 LED körbe, illetve egy olyan funkció, amikor csak a távoli fényt használjuk. A fejlámpánk kapott még egy nagyon nagyszerű funkciót, mégpedig a gesztikulációs vezérlést. Ez a 2 szenzor az, ami lehetővé teszi nekünk azt, hogy kézmozdulatokkal tudjuk az eszköznek a fényerejét változtatni. De nézzük is meg, hogy ez hogy működik. Ez először be kell kapcsolni valamelyik funkcióra a lámpánkat, most mi maradjunk a piros fénynél. Bekapcsolt állapotban 3-szor meg kell nyomni egymás után, ilyenkor aktiválódik ez a szenzor, és látjátok, elég csak elhúzni a homlokomon lévő lámpa mellett a kezemet, és így tudom gesztikulációval a fényerőt növelni, csökkenteni. Úgyhogy ez szerintem egy tök jó kis funkció. Na de most nézzük meg, hogy hol kapta meg a helyét a töltő ajzat. Jelen esetben itt oldalt van egy USB-C töltőnk, ami egyébként teljes mértékben szigetel, tehát ez a kosztól, szennyeződéstől védi, de ha esetleg beszivárogna alá egy kis folyadékcsepp, akkor nem teszi tönkre az eszközünket, hiszen belső védelemmel is el van látva ez a kis USB-C csatlakozó. Másik oldalon kapott helyet az akkumulátor fedelünk, és hogyha ezt eltávolítjuk, akkor alatta megláthatjuk, hogy milyen energiaforrással van ellátva a lámpánk. Ugye jól látható módon minőségi a feszítőrugó, és itt van a mi kis akkumulátorcellánk, ami egyébként egy Sofir márkájú 18650-es 3000 mAh-órás lítium-ion akkumulátor. Minőségi a menetünk, nagyon finoman csavarodik. Így. Most pedig nézzük meg, hogy hány volt, hány amper feszültséget vesz föl a töltés folyamán. Ehhez pedig segítségül hívjuk az Alpovers PB100-ast, ami ugye mutatja az aktuális feszültséget, amit az eszköz felvesz. Ugye itt van nekünk egy töltöttség visszajelzőnk, és most jelenleg azt mutatja, hogy 5,1 volt, 1,7 amper. Azt kell mondanom, hogy elég jó, tehát viszonylag gyorsan fel tudjuk tölteni az eszközt. Most pedig azt is nézzük meg, hogy hány grammot nyom összességében a fejlámpánk. Ehhez felszereljük a tartójára, és így együtt fogjuk lemérni, előtte természetesen nullázzuk. ...169 g a mi kis fejlámpánk. Az egész jónak mondható, meglátjuk, hogy mennyire kényelmes. Most pedig nézzük meg, hogy milyen kilépési szögei vannak a lámpánknak. Ehhez itt ezt az asztalon lévő kis kalibrációs szögmérőt fogjuk használni.
Az első fényünk az most az összes világító LED-nek a kibocsátása, és egy kicsit nagyobb fokozatra rakom. Azt kell mondjam, hogy igazán jó. Ez 150 fok. 150 fokba lép ki a fényünk. Ha csak a derítőfényt nézzük, ugye ezt a 150 fokot a derítőfényünk adja. Ha pedig a spotfényünket nézzük, nyilván ez a spotfényünk is egész jó fénykibocsátással bír. Nyilván ugye középre fókuszálja, ráadásul két gyűrűben. Most a videó az nem biztos, hogy annyira visszaadja, de inkább középre fókuszál, viszont nagyon jó kis derítőfénye van még a belső spotunknak is, ami szintén hozza ezt a 150 fokot. Azért ez egyáltalán nem rossz. A piros fényünk pedig az is nagyon jól derít. Az is hozza a 150 fokot. Na, ezt egész jó kalibrálták itt a TR lencséket. Kíváncsi vagyok, hogy este hogy muzsikál, úgyhogy gyertek, nézzük meg, hogy este mit csinál. Most itt vagyunk innen a naplástónál, jó hideg van. Kihoztam ezt a fejlámpát, hogy megmutassam nektek. És hát fel is vesszük. És első körben megnézzük, hogy hogyan tudjuk bekapcsolni, használni, kezelni. Megnyomjuk a bekapcsoló gombot 3-szor, akkor villan egy picit, és onnantól kezdve a kéz gesztikulációval tudjuk a fokozatokat állítani. És ugyanez igaz minden fénytípusnál, ugye a legutolsó elmentett fényt fogja használni a lámpánk, és hát látható, hogy tudom szépen állítani a fényfokozatokat. Igazából ez most a legkisebb fokozat, és tökéletesen elég arra, hogy a 8 méteres körzetben simán elégséges fényt nyújt. Jó ez a fény. Itt van egy kis horgászállás. És hát akkor mindjárt teszteljük is le itt a tónál a távoli fényünket. A tó keresztbe olyan 150-200 méter körül van. Ez a legkisebb fokozata a távolsági fénynek. És szépen kézzel itt vezéreljük, érintés nélkül. Ugye átkapcsoljuk derítőfényre. Ez a legkisebb, nagyobb, egyre nagyobb. Én azt gondolom, hogy nagyon jó a kilépő fénye is, mert igazából szinte a láb előtt világít. Nagyon jó, kellemes a színhőmérséklet is, nagyon jó a színvisszaadás. És hát a piros fény is szerintem kellően jó a fénye. Távolra is világít, és közelbe is jól látni vele. És hát ugye így az összes fokozat ezzel a érintés nélkül szépen lehet vezérelni. Na menjünk föl, itt van egy kilátó, nézzük meg. Hát távolba is nagyon kis kellemes ez a fény. Itt most a távoli fényét használom a lámpának. Azt kell mondjam, hogy nagyon barátságos. Na itt is vagyunk a kilátónál. Távoli fénnyel megpróbáljuk megvilágítani. Hát ennyire sikerül. Azért van itt fényerő, kérem szépen. De visszakapcsolunk közelire és felmegyünk. Bevesszük a várat. Nos, felértem a tetejére. Jó kis szél van, de megérte. Nagyon szép a város. Nagyon szépek a fények. De nézzük meg, hogy távoliban mit tud ez a fejlámpa. Na hát arra van a naplástó. Most átkapcsoljuk
távoli fénybe, tehát beállítjuk a pozíciót. Nos, srácok, láthattátok, hogy kinn a terepen mennyire lenyűgöző teljesítményre képes ez a lámpa, és én azt kell, hogy mondjam, hogy engem teljesen meggyőzött mind az összeszerelés minősége, mindezek az innovatív funkciók, hogy gesztikulációs vezérlést kapott, és nem mellesleg az, hogy ez az elrendezés, ez a módváltási lehetőség, hogy mint egy kis optikát csavarva tudom a fokozatokat, illetve a funkciókat állítani, ez szerintem egy nagyon jó megoldás így a fejlámpák tekintetében. Ha téged is meggyőzött, akkor a videó leírásába be fogom rakni a lámpa elérhetési linkjét, azon keresztül meg tudod nézni, illetve meg tudod vásárolni. Ha tetszett a videó, akkor kérlek, hogy támogass egy lájkkal. Ha nem vagy még feliratkozva és érdekelnek a hasonló típusú tartalmak, nézz körül a csatornámon és iratkozz föl, és a kis csengőt se felejtsd el megnyomni, hogy értesítést kapjatok az újabb tartalmakról. Köszönöm szépen még egyszer mindenkinek a megtisztelő figyelmet, erőt, reménységet kívánok mindenkinek, sziasztok!